Gyönyörűek és nagyok. Igen, tökéletes lesz desszertnek. Azokban az időkben, amikor kevés volt a búza, és nem volt kenyér, az embereknek Szent János kenyeret kellett enniük és vizet inniuk hozzá. A kenyeret ma is Szent János kenyérlisztből készítjük. Nagyon ízletes és tápláló. Tényleg egy szuper étel. Ízes Itália, Szicília. A termékeny dél. Minden tájnak megvannak a maga különlegességei. Szicília délkeleti részén Costa Baira, Kira Montegulfi, Modica és Noto között sült kaktuszfüge, teljes kiörlésű kenyér, étt csokoládé és Szent János kenyérlisztből készült cavatelli. Ezen a vidéken hatalmas mennyiségben terem a kaktuszfüge. Szicília szimbolikus gyümölcsének tartják. A népnyelv szerint az itteni élet analógiája. Alkalmazkodni kell a különböző körülményekhez. Le kell küzdeni a tüskés buktatókat, majd megtapasztalni a váratlan édességet. Késő barokkvárosok és távoli hegyi falvak simulnak Szicília igen termékeny délkeleti dombjaihoz. Itt található a Bosco di Santo Pietro természetvédelmi terület, benne a Cauderella Biofarmal. Michele Russo 2010-ben visszatért hazájába, miután egy ideig Észak-Európában élt. Feleségével, Vittoriával most a nagyapja birtokán gazdálkodik. Amikor ide érkeztem, 18-20 éves kaktuszok voltak itt. Azért neveztem a tüskék sivatagának, mert csak kaktuszok voltak itt, és semmilyen más növény nem nőtt ezen a földön. De ez a hagyományos gazdálkodási mód nem érdekelt minket. Ma a Cauderellán kaktuszfügét termesztünk, mikre törekszünk. A talaj egészséges és termékeny ökoszisztémává fejlődött. Annak köszönhetően, ahogyan Russoék az elmúlt 10 évben művelték. A permakultúra tanulmányozásával a Kambodzsából, Dél-Amerikából és Ausztráliából származó regeneratív technikák megismerése után ezeket a módszereket itt is tudtuk alkalmazni. Rájöttünk, hogy a fügekaktusz rendkívül nagy lelkű növény, különösen a talaj termékenységének helyreállítása szempontjából. Tüskéin keresztül felszívja a nedvességet a levegőből, és nagyon lassan adja vissza a talajba. Ez olyan különleges mikroklimát teremt, amely sok más növény számára is lehetővé teszi a növekedést, főleg az érzékeny első életévekben, még olyan szélsőséges körülmények között is, mint amilyen idén volt a 48 fokos csúcshőmérséklettel. Ma olajbogyó, mandula, vadon növő gyógynövények és gombák teremnek itt. Michele nem csak magában fogyasztja a kaktuszfügét, most épp saláta lesz belőle.
A gyümölcs úgy is fogyasztható, ahogy van, de vigyázni kell a magokkal. Nem szabad beléjük harapni, mert nagyon kemények, beletörhet a fogunk. A legjobb, ha egy hideg éjszaka után kora reggel szedjük a fügét, és azonnal megesszük. Nagyon édes gyümölcs, kevés savval, rostban viszont gazdag. Javaslom, hogy vágjuk félbe, majd adjunk hozzá egy csipet sót, egy kis citromot és fekete borsót, és fogyasszuk salátaként. Ősszel a kaktuszfüge kicsit másképp néz ki. Nagyobb és kevesebb a magja. A kaktuszfüge általában augusztusban érik be. De ha szeptember és november között teszünk fügét, azt bastardónénak hívjuk. Vittoria Rosso kreatív, amikor az egész kaktuszfüge feldolgozásáról van szó. Már mindent előkészítettél? Igen, itt vannak a tálak. Vihetem? Igen. Várj, jön még egy. Vittoria kever egy fűszeres lisztet a kaktuszfüge héjának sütéséhez. A liszthez friss fokhagymát és mentát ad. Néhányat úgy süt meg, hogy nem forgatja meg lisztben. A kaktuszfüge héja a padlizsánhoz hasonlóan édes. A lisztbeforgatás előtt vízbe kell mártani őket, hogy a nyálka újra aktiválódjon. Ettől újra puha lesz. És nincs szükség tojásra. Habibi, mit csináltál nekem? Megkóstolhatod. De csak egy kicsit, ne edd meg az egészet. Még egyet. Megeszem az összeset. Nem. Gyerünk, egy utolsó darabot. Az út a szárazföld belsejéből dél felé folytatódik, a Monte Iblei mészkőhegységen keresztül. Dél-Olaszország egykori magtára, ma a régi, szinte elfeledett szicíliai gabonafajták termesztésének úttörője. Chiaramonte Gulfi régi vízimalmában a gabonából teljes kiörlésű lisztet készítenek. Vanessa Di Stefano itt dolgozik apjával, Frankóval együtt. 8 évvel ezelőtt döntöttem úgy, hogy apámmal együtt ezt az utat választjuk. Választanom kellett, hogy külföldre megyek-e, vagy csatlakozom apámhoz. Végül úgy döntöttem, hogy itt maradok, mert ez egy személyes kihívás is számomra. Alig van női molnár. Én voltam itt az első, és segíteni akartam apámnak. Nála minden csak szájról szájra terjedt. Ezután fényképeket és videókat készítettem, amiket terjesztettem a közösségi médiában. Létrehoztam egy weboldalt, és lassan minden alakult magától. A Di Stefano család olyan hangzatos nevű gabonaféléket dolgoz fel, mint Russello, Margarito vagy Senatore Capelli. Lisztjükre van kereslet. Vanessa elkötelezettségének is köszönhetően. Az elején nehéz volt, mert az emberek minden nap jöttek, és az apámat keresték, vagy mindenképpen egy férfit, de csak én voltam itt. Nagy ellenállásba ütköztem. Időbe telt, amíg mindenki rájött, hogy komolyan gondolom. És aztán már nőként is megkaptam a kellő tiszteletet. Elfogadtak. Édesapja Kó keményen dolgozott, hogy új életet leheljen a régi vízimalomba, amely a dédapjáé volt. Jelenleg felújítja a régi malomkereket.
ezért a vízimalom leállt. Az 1970-es, 80-as években a legtöbb ilyen malmot bezárták, a miénket is. A 2000-es években elkezdett romlani, lényegében majdnem az enyészeté lett. Ekkor döntöttem úgy, hogy helyreállítom. Aztán kipróbáltuk, beindítottuk, és abszolút boldogok voltunk, amikor újra működött. Franco kezdetben csak a restaurálással foglalkozott, de az 2008-ban újraindult a termelés a malomban. Modicában, nagyon közel hozzánk, van egy csoport, amelynek a tagjai a makrobiotikus táplálkozás hívei, és természetes termékeket kerestek. A mi módszerünk azért olyan jó, mert a liszt egyetlen menetben készül. A régi vízimalom felújítása iránti szenvedély fenntartható és ökológiailag teljes értékű liszt előállításává vált, a nagy keresletnek köszönhetően. Vanessa szenvedélye a teljes kiörlésű durumbúzából készült kenyértészta, egy kis élesztővel. Kemény kenyérnek nevezik, mert kemény héja van, és kevés vizet tartalmaz. A gazdák magukkal vitték, amikor munkába mentek, vagy háborúba indultak. Mert sok napig elállt, és bárhol lehetett tárolni. Rendkívül praktikus. Ahhoz, hogy kemény legyen a héja és puha a belseje, egy szicíliai durumbúzafajtát, a russellót kell választani. Kevés glutént tartalmaz, és kevés vizet kell használni a tészta gyúrásához. A család minden vasárnap összegyűlt, hogy kenyeret süssön, vagy tésztát készítsen. Az asszonyok közben elmormoltak egy imát. Ebből tudták, hogy mennyi ideig kell dagasztani, hogy ne törjön össze. Az ima végén tudták, hogy a tészta készen van. Ez volt a régi idők órája. Ezt a kenyeret kakasnak nevezik. Errefelé tipikus forma. A tésztát meleg tepsire kell helyezni, és a sütési idő vége felé 10 percenként lassan csökkenteni kell a hőmérsékletet. Kiremonte Gulfi és termékeny mezői, valamint elszórtan elhelyezkedő régi, nagyrészt elhagyatott tanyák mellett vezet az utunk a tengerpart felé. Elhaladunk a tartományi főváros Ragusa mellett, amely híres késő barokk, az úgynevezett szicíliai barokk épületeivel az UNESCO világörökség része. Nem messze innen található Modica városa, amely étcsokoládéjáról híres. Itt lakik Sara Ongaro, aki Fairtrade szövetkezetét az 1990-es évek elején alapította, amikor Milánóból Modicába költözött. Ő készíti a Cioccolato di Pedra, a köves csokoládé néven ismert csokoládét, amelyről a város híres. Ciao, Sara. Ciao. Hello, Sara, hogy vagy? Jól, és te? Minden rendben. Tudod, hogy küzdünk. Pier Paolo Ruta már a harmadik generációban vezeti Szicília legrégebbi csokoládégyárát. A kakaó a spanyol megszállókkal érkezett Mexikóból Modicába a 15. században. Ez egy lávakő, ugyanabból az anyagból készült hengerrel. A kakaóbabot tűz fölött nyomták szét rajta. A forró kő felgyorsította a kakaóvaj kioldódását a magokból. Nehéz munka volt, mert sok energiát és időt igényelt, hogy a kakaóbabból megkapják ezt a lágy masszát. Ezzel a Dél-Amerikából származó kővel a modikaiak egészen az 1950-es évekig saját maguk állították elő a kakaót.
A kakaóbabot erjeszteni kell. A babot pörkölés után megszárítják, és az imént látott folyamat révén kapjuk meg a kakaómasszát. A cukrot ehhez az olvasztott kakaómasszához adjuk. A modikai csokoládéhoz hagyományosan fahéjat vagy vaníliát adnak fűszerként. De azóta már sokféle egyéb ízesítés is létezik. A finomított cukor adja a modikai csokoládé klasszikus állagát. Érezni lehet a cukorkristályokat a szájban. Ha helyette nátszuk, az íze sokkal lágyabb lenne. Sara kötődik a csokoládékészítés ősi hagyományához, és más független modikai termelőkkel együtt arra törekednek, hogy megőrizzék. A spanyolok a 15. században Szicília legdélebbi csücskén keresztül jutottak el Modikába, amely innen mindössze 40 kilométerre van. Az Isola delle Correnti nem csak Szicília, hanem egész Olaszország legdélebbi pontja. A part mentén kicsit északabbra fekszik Noto városa, amelynek a középkorban, az arab uralom alatt politikai jelentősége volt. Az 1693-as földrengés teljesen elpusztította. De sikerült újjáépíteni a régió jellegzetes mészkő tufájából. Noto és Avola között Fábio és Anarello Santuccio több gazdaságot is vezet. Fábio éppen a keserű narancsaihoz tart, amelyeket véletlenül fedezett fel újra itt, Anarella apjának birtokán. Ez teljesen be volt borítva vadszederrel. Miután eltávolítottuk őket, citromfákat találtunk. De mind elszáradtak, mert a szeder miatt nem jutott el hozzájuk a fény. Az egyetlen dolog, amit tehettünk, hogy a fákat törzsig vágtuk, amely az oltványok hordozója. Ami megmaradt, az ebben az esetben a keserű narancs volt. Először megpróbáltuk visszaoltani őket. Egyeseknél működött, másoknál nem. Aztán azt mondtuk, miért kellene erőltetni valamit? Miért nem hagyjuk, hogy a természet tegye a dolgát, és hagyjuk, hogy úgy nőjenek, ahogy akarnak? Emlékszem, hogy egy öreg szomszédom egyszer azt mondta nekem, Fábio, amit csinálsz, az rossz. Ennek az ellenkezőjét kell tenned. Hagyni kell, hogy a hibrid növekedjen. Én meg azt mondtam, ne szeretem. Szeretem ezt a vad, mert szeretem ezt a vad dolgot, ami magától erősödik. Erre a szomszéd azt mondta, emlékszem, amikor kicsi voltam, gyerekkoromban az asszonyokkal jártam errefelé, és betakarították, ami ezen a területen volt. Sok keserű narancs termett itt, és kozmetikai célokra termesztették. Most októberben a keserű narancs még zöld. Csak decemberben és januárban szedik le. Én úgy vélem, Szicília mindig is a mezőgazdaság laboratóriuma volt, mert annyira gazdag a föld, hogy bármit is hozol, az növekszik, megtalálja a helyét, ahol gyarapodhat. Lehetőséget ad arra, hogy kísérletezzünk, hogy egyszerre tekintsünk hátra és előre, és mindezt ebben a gyönyörű káoszban, ami Szicília.
Azoknak, akik már elhagyták az országot, perspektívát kínál a visszatérésre. Azok számára pedig, akik nem akarnak lemondani a hazájukról, lehetőséget kínál arra, hogy örökre itt maradjanak. Fábio a felesége nagyapjának farmjára tart, ahol a Szent János kenyérfák vannak, és ahol időnként Anarella édesanyja is él. Nagyszerű koncert. Hallani a sok méhet milyen csodálatos. Annyi van idén. Ez zene csodálatos. Nem veszel a karobb mézből? Csak az ujjammal, amikor csöpög. Ez az utolsó méz, amit gyűjtenek. Általában nem esszük meg, mert meghagyjuk a méheknek, hogy így túléljék a telet. A méheknek hihetetlenül jó a társadalmi szerveződésük. Mi nem vagyunk olyan tehetségesek, mint ők. Mindent képviselnek. Ha a méhek eltűnnek, akkor tényleg nagy bajban leszünk. Ezért kellene többet gondolkodnunk, és kevesebb mézet fogyasztanunk, hogy meghagyjuk nekik a táplálékukat. Fábio és felesége Anarella apjának farmján élnek. Ő a 70-es években hippi kommunát alapított itt. Anarella friss tésztát készít Szent János kenyérlisztből Ricotta mártással. Ez a recept nagyon régi. A Szent János kenyér igen tápláló élelmiszer, szuper élelmiszernek is nevezhetjük. A cavatelli most egyharmad rész Szent János kenyér lisztből, és kétharmad rész Rossello lisztből, egy ősi szicíliai gabonafajtából készül. Mivel azonban a Szent János kenyérliszt nem tartalmaz glutént, a tésztát sokkal tovább kell gyúrni, több munkát igényel. A Szent János kenyér íze különleges, mert kissé édes, kicsit olyan, mint a csokoládé. A ricottával való kombináció olyan, mint egy tökéletes házasság. Azért hívjuk cavatellónak, azaz kagyló alakúnak, mert a tészta belsejében üreg van. Ezt általában az ujjunkkal is megtehetjük. Mi Szicíliában a két ujjunkat használjuk, csak lehúzzuk a tészta darabot és megformázzuk. A Szent János kenyérliszt esetében azonban jobb, ha a késsel enyhe nyomást gyakorlunk rá, és úgy formázzuk. Il formato di pasta. A cavatellóhoz jól illik egy szép krémes mártás. Ricottát használunk, és ha összekeverjük a tésztával, akkor az rátapad a tésztára. A keserű narancs héjából csak keveset szabad használni, mert az íze nagyon keserű. Megterítek. A frissen gyúrt tésztát elég csak néhány percig főzni. Kóstoljuk meg!
Érdekes. De izgalmas. A régi receptekkel való kísérletezés a szenvedélyük. Már azon gondolkodnak, hogy mit próbáljanak ki legközelebb. Narrátor Kisfalusi Lehel, magyar szöveg Piros Kriszta, szerkesztő Virág Anita, gyártásvezető Pitka Irén, szinkronrendező Szabó Péter. A magyar változatot az MTVA megbízásából a Pannónia Szinkron készítette. Készülj törléssel, légy szíves. Kezdhetem innen?